Sziasztok srácok! Ebben a videóban Minecraftozni fogunk. Hardcore-t szerintem. Hardcore-ot fogunk. És nem tudom, hogy mennyi FPS-sel fogja vinni a játékot, mert én még sosem próbáltam ezt a játékot így még videózással. És most már magyar ez a játék, akkor várjál csak. Most már jó. Csak így a csánkot így meg nem vitt el. Lejjebb vesz még kicsit a kijelzőt. Szerintem. Csánk volt a probléma akkor, a csonk. Meg ezeket így. Ez így most már jó. Szerintem. Játszhatom amúgy. Tudjuk, hogy bírom most már akkor meg videózni Minecraft. De gyere! Rohan, te megy, na végre, köszönöm a húsodat. Na most már akkor csináljunk így fát, akkor csináljunk egy crafting table-t. Na akkor tegyünk le a crafting table-t. Haj, nem majd békén ez a föld. Na jó van most már. Hagyjál már föld. Nekem nem kell ezt. Akkor várjatok csak srácok. Tényleg kell bot. Rakok még rá így, hogy tudjak többet csinálni, ez így jó. Ha meg csinálom valamit jó, akkor az első lesz az egy kard, mert az a legszükségesebb a Minecraftba, és még egy baltát, utána meg egy sárkányt. Akkor ezt így, és akkor ezt meg így. Ez így jó. Ezt így. Szóval, akkor már meg is vagyunk. Szóval, most már megyünk helyekre. Csak ha vágja le egy pár, választani kell a húsuk. Most megyünk, akkor most meg tovább. Nem erre fele mentem volna. Kicsit most ilyen nehéz gombon van. Na hát ezt szeretem, amit most látok. Ezeket én szeretem, srácok, nézd miket. Jó, akkor meg ezeket így elteszem.
Akkor a crafting table-t én meg leteszem. Itt van egy bot, itt van 2 ilyen cucc. Igen. És megfogjuk akkor meg ezt. Tesszük ide. Itt rosszul csináltam egy kicsit. Így kellene amúgy kinézni. Ezt meg ide. Utána meg ide egy 2 botot, utána meg ide 3-at így. Akkor ez így jó is. Na akkor meg vegyük ki ezt meg, és már meg is vagyunk. Szóval ezt most már gyorsabban megbírunk. Szóval szerintem már mehetünk is át több cuccokra. Hogy már mehetünk már így ásni. Szerintem én most lent fogok amúgy. Szerintem amúgy ez nem jó dolog így csinálni. Nem tudom. Szerintem ez nem jó, csak véletlen majd csak addig ások a netherite. Nem, amúgy nem lesz most soha netherite. A netherite az nagyon nehéz. Hű, amúgy most kellene valami szetteket ám csinálnom. Srácok, amúgy igazából nem is tudom ám, hogy kell ám szetteket ám csinálni. Én nem is tudom most mit próbáltam most csinálni. Csak már tudom, hogy nem. Hát. Még azt sem tudom, hogy csináljam ezt magam. Nincsen szedhözhe. Szerintem le kellene már menni egy ilyen kis... Ez 1% amúgy. Nem érdekel, kell a gyapjú. Jó, volt egy gyapjú. Még egy gyapjú kell. Kell gyapjú. Adja a gyapjút. Jó. Gyapjú. Szerintem most keresni fogok amúgy most. Legalább ebben a Minecraft ilyen cuccban nincsen vízicápa. Mert én szépen volna úgy belemenni a vízbe, mint a víz. Kell egy kis kaja. Meg vagyok. Menjél a vízre. Oké, menjünk.
Várjatok csak. Oda nem menjünk be azokba a lyukakba. Van valami, ami csak neked jön, és akkor beleugor a fejedbe, utána meg harabdálni fog. Szóval ugye a hardcore az arról beszél, hogyha csak egyszer is meghalsz, nem bírsz újra így jönni, mint a Minecraft. A kavba. Oké, itt csak mimik. Én az is biztos innen, mert most megdől, mert most valami, és már dögöltem, és már nincs is ez a videó feltéve. Inkább a fegyvermódot inkább most meg le is töltöttem volna. Megfogtam volna kreatívval, elővettem, és vagy! Ohánából én beépítettem én magamat. Tiszta jó volt pedig. Akkor hardcore-dosra se fogom már menni. Menjünk már le, amúgy végig áll a végvirág alá. Jó láttam? Azt a rohadt srácok. Ott egy kis magam. Jó, amúgy oda akarok rám menni. Ott amúgy a lapocska. Amúgy már letöltöttem egy modot. Várjál csak. Most kellene most akkor már modok lenni. Itt van még egy mod.
Le kell tölteni a fájlnak.